Gyergyószárhegy. Mindenszentek plébánia. A település nevének eredete a Szármányhegyéről származik, mely fehéret jelent. Azért nevezték így el, mert ősidők óta fehér márványt bányáztak a hegyen. A falu neve először 1494-ben tűnik fel az oklevelekben, mint Lázár Miklós előneve. 1566-ban Zarhegyi. A pápai tizegjegyzékben 3 gyergyói egyházközség szerepel, ezek egyike valószínűleg Szárhegy lehet. A helyi hagyomány szerint a templom keletkezésének ideje 1235-re tehető, keresztelőmedencéje ebből a korból való. 1400-ban gótikus stílusban építették, melyről a kőbevésett dátum tanúskodik. Az 1488-as dátum toronyépítésről, illetve az 1494-es évi búcsúengedmény további építkezésről val. 1658-ban és 1661-ben tatárok pusztították. 1729-ben a hajót lebontották, és 1730-ban azt kibővítve újat építettek, a tornyot is megmagasítva. A jelenlegi papilakot Szabó Lajos plébános építtette 1865-ben. Bot Ferenc plébános 1865-től 3 katolikus iskolát létesített. A Szármányhegyen 15. századi gótikus kápolna áll. Nagybaconi Baló család építtette urunk színeváltozása tiszteletére. 1448-tól katolikus iskolája van, melyet 1948-ban államosítottak. Güdücön görög katolikus templom van 1930-tól. A hívek már Trianon előtt a templommal együtt mind római katolikusok lettek. A reformáció korában kis időre Lázár András 1590-ben prédikátort hozatott ide, de hamarosan visszaállította a katolikus hitet. Szárhegy, másként Gyergyószárhegy románul Lözarea, falu Romániában Hargita megyében, Szárhegy község központja. Történelmi és kulturális szempontból a Gyergyói-medence kimagasló települése, igen neves arról, hogy Bethlen Gábor, Erdély fejedelme az itteni reneszánsz várkastélyban töltötte gyermekéveit, és később is többször ellátogatott a településre. Gyergyószentmiklóstól 6 kilométerre északnyugatra a Szármányhegy déli oldalán fekszik, 770 méter tengerszint feletti magasságban. A faluhoz tartozik Güdüc telep, egy kis hegyi település, mely a környéken fekvő falvakhoz hasonlóan a központi falutól távol helyezkedik el. Güdüc 1956-ban ideiglenesen különvált Szárhegytől. Területe ősidők óta lakott. A kastélytól nyugatra a bronzkortól a kora középkorig lakott település nyomait tárták fel. A legelső írásos adatok a faluról az 1332-1334-es pápai tizegjegyzékben találhatók. A Szárhegy nevet a 15. század okleveleiben használták először. Hagyomány szerint a falu legősibb része a Csinót-patak völgye. Az ősmagyarokra jellemző nemzetségi szervezet a letelepedéskor is megmaradt Szárhegyen, sőt a 16. századig életben volt ez a szervezési forma. Az itt élők adómentességet élveztek, mivel a határvédésért cserébe részesültek ebben a kiváltságban a többi székely határőrhöz hasonlóan. Továbbá meg kell említeni, hogy a földjüket birtokolták, mint a székelyek egyébként is, így itt nem volt olyan éles vagyoni elkülönülés, mint Erdély többi, Székelyföldön túli részein, ahol a jobbágy általános ellentétben állt a nemessel. Itt mindenki élvezhette ugyanazt a kiváltságot. Az 1562-es székely felkelés kegyetlen megtorlását követően elkezdődött a helyi székelyek jobbágysorba taszítása is. A közszékelyek szinte kizárólag jobbágyok lettek, csupán a leggazdagabb lófők tudták elkerülni a fejedelmi haragot. Egy 1570 körüli összeírás arról tanúskodik, hogy akkorra a Lázár grófokon kívül 5 birtokos élt Szárhegyen, a lakosság többi része jobbággyá vált. Azonban ezt a helyzetet nem sokáig lehetett tartani, a székelység katonai erejére hatalmas szükség volt a keleti határ mentén, a jobbágysorba süllyesztett, kiváltságaiktól megfosztott székelyektől pedig nem lehetett elvárni a katonáskodást. Ezt a helyzetet orvosolandó Bethlen Gábor 1614-től Szárhegyen is elkezdte visszaadni a jobbágysorba süllyesztett székelyek szabadságát. Pár évtizeddel később, 1658-ban a szárhegyi és ditrói székelyek döntő csapást mértek egy tölgyesnél Erdélybe betörő tatárcsapatra.
Az 1661-es török hadjárat Gyergyószéket is elérte. Sok lakost elhurcoltak. Lázár István idején Szárhegy egész a Gyergyói-medence legjobban fejlődő, legtekintélyesebb településévé vált. A Rákóczi szabadságharc idején a gyergyóiak a kurucok mellé álltak, ám 5 évvel később Agyton császári ezredes könyörtelenül elpusztította Gyergyót, a lakosoknak menekülni kellett. Ekkor égették fel a Lázárok várkastélyt is. 1711-ben megszűnt a székelyek katonai szolgálata, majd Mária Terézia uralkodása idején végleg eltűntek a korábban határőrzésért járó jogok. A lakosság többsége jobbágy maradt. 1813-1817-es időszakban a nagy éhínség miatt Szárhegyről is nagy számban mentek ki magyarok Moldvába. Ez volt az utolsó jelentős kivándorlás a moldvai csángó falvakba. Az 1900-as évek legelején fűrészgyár nyílt, és a vasút is elérte a községet. Ekkor jelentős mértékben nőtt a község lakossága, a magyarokon kívül több tucat román, német és ukrán család is bevándorolt. Az első világháborúban a betörő román hadsereg egy alakulatavérengzést vitt végbe a faluban. 8 civilt tömegsírba lőttek, a további 57 letartóztatott civil viszont szerencsés módon megmenekült, amikor a román hadsereg egy magas rangú előjárója megérkezett a településre és leállította az esztelen vérengzést. A lemészárolt civilek emlékműve a központi parkban áll. A Lázár kastély története a Lázár család történetével fonódik össze. A falu első írásos említése 1406-ból való, Lázár Bernát nemes birtoka volt ekkor a terület. A Lázár várkastély 1450 és 1532 között több szakaszban épült. Ekkor, 1462-ben a földesura Lázár András volt. A várkastélyt az 1500-as évek végén élt Lázár István lánya, Druzsina volt, ő iktári Bethlen Farkashoz ment feleségül, s ebben a házasságban született meg Marosi Jén Bethlen Gábor. Szárhegyre került, s a ma is látható kaputorony emeleti szobájában nevelkedett. A kastélyt 1631-ben bővítették, bástyákat és védőfalakat építettek hozzá, és pompás reneszánsz udvarházzá építették ki. A Székelyföld egyik fontos katonai közigazgatási központja lett. 1658. szeptember 6-án itt győzte le a Gábor diák vezette székely csapat a betörő tatárokat és moldvaiakat. Az elesetteket a falu alatti tatárdomb alá temették. Az eseményre 1908-ban elhelyezett emléktábla emlékeztet. A Székelyföldet igen gyakran sújtották török, tatárbetörések, az egyik támadás idején a várkastély is megsérült. Ekkor kijavították, kibővítették, régi forrás szerint egy ilyen támadás során építették a nagy sarokbástyát is. A kuruc szabadságharc idején Lázár Ferenc volt a földesura, aki támogatta még hadműveletekkel is a kurucokat. 1707-ben, amikor a császáriak bevonultak Erdélybe, Lázár Ferencnek ki kellett menekülnie Csángóföldre. Agyton császári tábornok a várkastélyt felgyújtatta, amely után csak egy ép bástyája maradt. Lázár Ferenc állíttatta helyre, amikor visszatért a szatmári béke után, ugyanis meghódolt a Habsburg császár előtt, így maradhatott ura a földjének. 1742-ben Lázár Ferenc meghalt, a kastélyban. A kastély 1748-ban újra leégett. Ekkor sajnos nem tudták már minden részét helyreállítani, amit tudtak, azt is részben a falu népének adományából. Végül 1842-ben egy tűzvészben dőlt végleg romba. A 19. század idején a Lázár család hanyatlásnak indult, ekkor már csak a kaputorony volt lakható. Az utolsó Lázár örökös, Lázár Zsigmond és felesége 1853-ban hagyta el a kastélyt, mely ennek következtében erőteljes pusztulásnak indult. A kapuépület, a kastély utolsó lakható része, egyben Bethlen Gábor egykori gyermekkori lakhelye, még az 1900-as évek körül is lakott volt, a Lázárok által hátrahagyott kulcsőrző, úr lakott benne. Ez az épületrész 1945-ben egy vihart követően dőlt végleg romba. A kastély restaurálása az 1970-es évektől indult meg, teljes mértékben mai napig sem fejeződött be. A szárhegyi ferences kolostor. 1665-ben Lázár István egy darab földet adott a ferenceseknek, ahol kápolnát építtetett nekik.
1669-ben a Csíksomjóból idejött Kályoni János új épületet emeltetett, amely 1707-ben és 1748-ban leégett, és csak 1752-re lett kész. 1872. május 22-én, a legutóbbi nagyszárhegyi tűzvészben a kolostor is újra leégett, de újjáépítették. A település lakosságát 1850 óta jegyzik. Az 1901-ben megnyílt fűrészgyár miatt jelentősen megugrott a népesség, rengetegen vándoroltak ide, köztük románok, németek, sőt még ukránok is. A rendszerváltás óta a lakosságot a folyamatos csökkenés jellemzi, mely az utóbbi időben felgyorsulni látszik a nyugat felé történő kivándorlás miatt is, noha a Székelyföld hagyományos népesség megtartó ereje továbbra is erőteljes, sokkal alacsonyabb a hajlandóság a szülőföld elhagyására, mint más romániai megyékben, régiókban. A legtöbb lakossa 1941-ben volt 4977 személy. A legtöbb román 1910-ben volt 155 személy. 2011-ben 3253 személy lakott itt. 2021-ben megtartott népszámlálás szerint 3313 lakos van, ebből 56 román nemzetiségűnek vallja magát. Itt látható a falu római katolikus erődtemploma 1235 körül épült román stílusban, a 15. században gótikus stílusban átépítették, tornya 1488-ban épült. 1590-ben tűz pusztította, mivel a reformátusok a templomot megszerezve oltárait elégették. 1729-ben a szentély és a torony kivételével lebontották és újjáépítették. 1930-ban bővítették és tornyát magasították. A Szármányhegyi 15. századi Szent Antal kápolnát a Nagybac-Oni Balló család építtette újjá az 1700-as években. Több gótikus elemet is tartalmaz. A Szármányhegy tövében levő Ferencrendi kolostor és templom 1669-1752 között épült. A rendházfőnök 1669-1674 között Kályoni János volt, kinek szobra a kolostor falában látható, s kit itt is temettek el. A falut és környékét gyakran sújtották a tatárok. A székelyek és tatárok közötti csatározásokra emlékeztet a település határában található tatárdomb, mely alá a vereséget szenvedett tatárokat temették el az 1658. szeptemberi csatában. A szájhagyomány szerint ide 500 támadót hantoltak el, magyar részről azonban csupán 15 halott volt. Emlékoszlop az első és második világháborús szárhegyi hősök emlékére, az 1596-os Véres farsang emlékműve. Kommunista diktatúra idején meghalt szárhegyiek emlékműve. A faluban látható még 3-4 olyan régi tapasztott falúfaház, amelyet az 1870-es években építettek, továbbá hasonló, tornácos téglaházak. A faluban 6 kisnemesi századfordulós és korábbi kuria található. Az Angi kuria előtt több mint 100 éves fűzfa áll, melyet a kuria építésekor ültettek. Néhány éve villámcsapás következtében leszakadt az egyik főága, de szerencsére nem pusztult el.